A diákok negyede túlsúlyos vagy elhízott, és aggasztó az állóképességi szintjük is. Ez derült ki a NetFit 2014-15-ös tanévre vonatkozó több mint 500 000 diákon végzett felmérésből. A Nemzeti Egységes Fittségi Teszt keretében 3000 iskola bevonásával 623 000 diákon végeztek felmérést. Az új típusú iskolai fizikai állapot felmérést 2014-ben vezette be a kormány. Ennek célja, hogy felhívják a diákok figyelmét a testmozgás és az egészséges életmód fontosságára. A NetFit segítségével 9 mérést alkalmazva ellenőrzik az általános és középiskolások egészségügyi állapotát. A gyerekek eredményeit egy erre kialakított online felületen a szülők is nyomon követhetik. Iskolánkban is tapasztaljuk, hogy vannak azért túlsúlyos gyerekek. Próbáljuk őket is természetesen megfelelően mozgatni. Persze a szülőkkel is tartjuk a kapcsolatot. Azt tudni kell, hogy az iskolánk vöröskeresztes bázis iskola is többek között, illetve hát a férfi vonal a kézilabda, a női vonalon a röplabda utánpótlás bázisa. Ez azt hiszem látszik a mögöttem lévő kupánkból is, rengeteg tornát nyertek a gyerekek. És azért ez segít abban, hogy a úgynevezett túlsúlyos gyerekek is próbáljanak közel kerülni a sporthoz, de ha nem, akkor vannak olyan rendezvényeink, ahol próbáljuk őket mozgatni, illetve a város által rendezett egyéb ilyen amatőr sporttalálkozó. Ezeken részt vesznek a gyerekek. Tehát a szülőkkel is tartjuk a kapcsolatot, és a beszélgetések során esetleg úgynevezett táplálkozási tanácsot, ezt nagyon idézőjelben mondom, próbáljuk a szülőket is serkenteni arra, hogy mozgassák a gyereket, hiszen erre szükség van. A gyerekek 3 kategóriába kerülhetnek a NetFit felmérést követően. Ezek az egészséges, a fejlesztésre szoruló vagy a fokozottan fejlesztésre szoruló fittségi zónák. A túlsúly és az elhízás leküzdésében a szakértők szerint nagyon sokat segíthet a megfelelő táplálkozás. Dr. Kántori Rén gyermek, endokrinológus, diabetológus a vendégem. Jó estét kívánok, köszöntöm. Jó estét kívánok. Mennyire aggasztó ez a tendencia? Mennyire figyelhető az meg, hogy egyre több az elhízott vagy túlsúlyos gyermek? Sajnos aggasztó a tendencia, és különösen azért aggasztó, mert eddig csak a serdülő korosztályában láttuk ezt az extrém mértékű elhízást, de most már egyre gyakoribb az óvodáskorban és a kisiskoláskorban is. Milyen kockázatai, milyen veszélyei vannak ennek a korai elhízásnak? A korai elhízásnak a szövődménye az, hogy később is elhízott lesz, és elhízott felnőtt lesz belőle. A felnőttkori elhízásnak pedig a szövődménye a szakszóval érve nem kommunikáló betegségek, nem fertőző betegségek, azaz a korai kardiovaszkuláris betegségek, cerebrovaszkuláris, közismertebb nevén agyvérzés, infarktus, a vérzsírbetegségek, érelmeszesedés, ortopédiai betegségek, pszichés betegségek lesznek, úgyhogy rengeteg következménye van, és az a baj, hogy ezek mindek az életminőséget és az élethosszat is befolyásolják. És ha mégis kezelésre kerülnek, felismerésre kerülnek ezek a betegségek, akkor sajnos nagyon drága a kezelésük is. Innentől kezdve a megelőzésről érdemes beszélni. Az elhízásnak ugye a hátterében általában 2 tényezőt szoktak emlegetni, táplálkozás és mozgás. Hogyan lehet ezt a gyerekeknél megvalósítani egyáltalán? Kinél kezdjük? Szülő, gyerek, iskola? A WHO-nak erre egy nagyon jó stratégiája van. Egy 4 lépcső stratégia, a promote, prevent, treat and care. A promót, amikor az egészséges életmódot úgymond promótálni kell, előtérbe hozni, beszélni róla, ez a politika szintjén kell, hogy zajlódjon. Kell hozzá pénz és szándék is. Én úgy látom, hogy mind a két irányba történtek előrelépések, hiszen a közétkeztetést azt próbálják megreformálni. Nem volt elég hatékony a bevezetése, nem olyan sikeres, mint amilyennek kellene, hogy legyen. Nagyon nehéz elfogadtatni akár a gyerekekkel, akár a szülőkkel, hogy sajnos vezetők vagyunk a korai kardiovaszkuláris és cerebrovaszkuláris megbetegedések és halálozások tekintetében Európában. Muszáj volt valamit változtatni az étrenden, úgyhogy amit a politika tudott, az a közétkeztetés. Ha bárkinek jobb ötlete van, szerintem a politika és mi szakemberek is szívesen meghallgatjuk, egyenlőre ez az egyik lépés. Ez az, amit a közétkeztetés szintén, szint,
kint történt. De a mindennapi életben is én azt gondolom, hogy sokkal nagyobb hangsúlyt és sokkal nagyobb információ átadást kellene adni, akár média szinten, akár iskolai szinten erről. A másik, ami nagyon fontos, ami már a felvezetésben is elhangzott, a mozgás. A mindennapi bevezetése, a mindennapi mozgásnak az iskolai bevezetése megtörtént. Még hatékonyabban kellene, még jobban megszerettetni, úgyhogy ez az energiafelvétel és az energialeadás egyensúlyát így lehet megoldani, hogy ne legyen túl sok kalóriabevitel, illetve ha van túl sok kalóriabevitel, akkor hatékony legyen a leadás. A prevenció, a második szintje az olyan szinten valósul meg, hogy óvodáskorban és kisiskoláskorban a háziorvosok folyamatosan státuszvizsgálatokat végeznek a gyerekeken, és hogyha látszik ez a nagymértékű súlygyarapodás, akkor személyre szabottan tudnak tanácsot adni. Hogyha mégsem halad előre ez a folyamat, a háziorvos is, az iskola, a védőnő nem tud hatékonyan lépni, csak elindul a testsúlygyarapodás, akkor sajnos már kórházi körülmények közé kerül ez a folyamat, és a gyermekendokrin szakrendelésen szoktuk ezeket a gyerekeket kivizsgálni. Mindig kivizsgáljuk, hogy van-e valamilyen oka esetleg, valamilyen szindróma, vagy valami alapbetegség ennek a hátterében, illetve hogy elérte már egy olyan fokot az elhízás, ami már esetleg kezelést igényel. Nagyon gyakran látjuk, hogy a korai elhízásnak a szövődményeként elég kicsi korban már a magas vérnyomás megjelenik, a vérzsír eltérések megjelennek, az ortopédiai eltérések, hiszen ezt a nagy felesleges tömeget, amit a gyermek hurcol magával, ez bizony nem ártatlan dolog, és bizony a gerincén, a térdeknek a deformációján, a luttalp korai és nem javuló státuszában előfordul, sőt ez a következmény, ezt nagyon hamar látjuk, azon kívül a pszichés eltérések, ezek a gyerekek, szorongóak lesznek, nem mindegyik lesz az a jókedélyű, ami általában a túlsúlyhoz mindig azt mondjuk, hogy jókedély, de nem mindig jókedélyűek ezek a gyerekek, hanem nem kifejezetten. Mennyire jellemző a családi halmozódás az elhízásban, vagy egyre inkább megfigyelhető, hogy a gyereknek a mozgásszegény életmódja meg a helytelen táplálkozás indítja el a folyamatot, tehát alkalomattán a szülő nem elhízott, de a gyerek elindul ezen az úton. Hát ez a kérdés nehéz, mivel a elhízást a gének is és a környezeti tényezők is meghatározzák. Úgyhogy a géneket a szüleinktől kapjuk, viszont a környezeti tényezőket azokat tudjuk módosítani, ha már a génjeinket nem. Ha valaki ráadásul olyan géneket is hoz, hogy hajlamos lesz az elhízásra, plusz még olyan a környezete is a szülőkön látjuk, akkor ezt a kettős negatív tételt ezt nehéz ellensúlyozni. Mert hogyha a gének olyanok, akkor lehet mozgással, kalória bevitel csökkentésével ellensúlyozni a géneket, de a szülői háttér nagyon sokat tud segíteni, és nagyon sokat tud hátráltatni is az eredményességben. Ilyen az anyja, apja, mit várunk a gyerektől? Igen. Nagyon sokszor ezt halljuk, hogy hát doktornő, hát én is ilyen vagyok, és az édesanyám is, meg a testvérem is ilyen, hát akkor miért legyen a gyerek más? Mivel lehet mégis motiválni a szülőket arra, hogy foglalkozzanak ezzel a kérdéssel? Nagyon nehéz a mai gyerekeket megmozgatni, nagyon erős a technikai, informatikai, a virtuális létbe való belecsúszás, eléggé leterheltek a gyerekek az iskolában, nehéz őket megmozdítani. Ugyanezeket a kifogásokat szoktam hallani a szülőktől is, úgyhogy ebben egyetértek. Tényleg nagyon nehéz. Talán ezért is találták ki az iskolai napi rendszerességgel levő tornaórákat, hogy ezek is, hogyha elég intenzívek, akkor azt a sok ülést, ami a napi 8 órai iskolai ülés, azt talán valamennyire ellensúlyozni is tudják. De a gyerek nem fogja megérteni, mert gyerek. De egy szülőnek meg kell érteni, hogyha ő 50 évesen lett túlsúlyos és magas vérnyomásos, és
esetleg szívbeteg, hogyha a gyermeke korán elhízott, az a gyermek nem 50, hanem már 40 évesen esetleg szívinfarktust fog kapni. Ezt meg kell érteni egy szülőnek, és minden első elbeszélgetésnél nagyon sok időt szoktunk éppen ezzel eltölteni, hogy próbálom mindig megtalálni én is azt a motivációt, amivel egy gyermeket meg lehet fogni, vagy a csinosság, vagy a kortárs közösségnek a véleményét, hogy hogyan hallgassa meg, vagy nagyon-nagyon sokféle, minden gyerek egy külön eset. És hogyha úgy látom, hogy nem sikerül megtalálni azt a bizonyos pontot, amivel meg tudom fogni a gyermeket, vagy a szülővel megbeszélni ezt a dolgot, akkor néha pszichológus segítségét is szoktuk kérni. Ez pedig már egy külön téma lehet, hiszen óvatosan kell ezzel bánni, mert nagyon könnyen a ló másik oldalára is át lehet esni, de ez már egy másik műsor témája lesz, Kántor Irén. Nagyon szépen köszönöm, hogy befáradt a stúdióba hozzánk. Én köszönöm a meghívást.